Résztoronyba se résztoronyba 9-et tett az óra. Amint arra jöttem, mentem el, ám a szívem szomorodott el, áll a babám lakodalma, se de nem tehetek róla. Szép volt. És mi a címe, tudod? Hát én csak annyit tudok, hogy miről szól. Arról, hogy valaki szerelmes volt egy lányba, és neki és annak a lánynak volt az esküvője, de nem azzal a fiúval, hanem egy másikkal. Aha, ez kellemetlen. Nekem mondom.